Az áldozatsegítő központban ön is említett, hogy 100 000 számra találkoznak speciális esetekkel, hiszen minden eset tulajdonképpen más. Lesz ennek visszahatása a büntetőjogra? Változtathatnak a szabályokon, szigoríthatnak, enyhíthetnek valahol? Igen, jó is, hogy felveti ezt a kérdést, mert most is egyébként egy ilyen szabályon dolgozunk. Én magam egyébként Renner Erikával, aki a Lugos orvos áldozataként vált ismert, vele találkoztam, és a vele való beszélgetésen vetődött föl például egy kérdés, ami máshol is előjött probléma, hogy mi van azokkal az emberekkel, akik áldozattá váltak egy ilyen kapcsolati erőszak következtében, majd az a személy, aki elkövette ezt az erőszakot, az mondjuk feltételesen szabadul. Azt a javaslatot fogjuk előterjeszteni, hogy ilyen esetekben hallgattassék meg a másik fél is, tehát az áldozat is hallgattassék meg, és amikor feltételesen kiengedik ezt az embert, vegyék figyelembe azt is, hogy mi az áldozatnak az érdeke, mondhassa el a véleményét, és ennek függvényében történjen meg a döntés a kiengedéséről ennek az embernek. Tehát ez például egy olyan változtatás, amely ez indukál, hogy bizony tapasztalatokat szerzünk, és több tudást szerzünk arról, hogy egyébként milyen esetek történnek az áldozatokkal, illetve hogy hogyan lehet összességében segíteni az áldozatokon, az áldozatvédelmet erősíteni.